Te, Brooke, mit szólt Lucas, hogy nem őt választottad? Semmit. Ugyanis még nem közöltem vele, te sem árultad el neki. Nem, tartottam a számat. Helyes. Mondtam, hogy a terveim mekkora sikert arattak a butikot vezető góréknál, képzeld, lehet, hogy bekerülnek az új kollekcióba is. Te jó ég, hát ez fantasztikus, remélem most boldog vagy. Vagy nem? Mi a fenét dumálhat annak a Rieronnak? Úgy érted, Peytonnek? Hello! A hátbaszúrás mostanában baráti dolog? Jó reggelt kívánok a gúny nagyasszonyának. Jobban lelépek ebből a fura leszbikus baráti körből és Haley-től. Játszatok velünk, vagy cseréljetek velünk? Te meg miről makogsz itt, Tim? A hölgy válaszról. Tudjuk, hogy mindannyian választottatok magatoknak egy szerelmi kelléket, úgyhogy elárulnátok az eredményt. Csak fantáziajáték volt. Ahogyan te is szoktál fantáziálni Nathanről. Csak álom. Mire céloztál? Randizzunk. Ma este. Ti fizettek. Rendben, jól hangzik. Klassz. Megkeresem Skills-t. Engem kiválasztott? Gyerünk. Kinek kellett, Tim? Csak nem neked. Fel sem kerültél a listánkra, te kis... Tim. Hey, Brooke! Na hát, ki van itt? Szóval hányra készüljek el? Nézd, de ez a legőrültebb történet, mert nagyon elrontottam, és nem téged választottalak. Hogy? Rachel hibája, behúzott a csőbe. Tisztázzuk csak, választhattál volna engem is, de nem tetted. Rosszul sült el egy tervem, és... Chris Keller a fiúja. Te az enyém lettél. Legalább kellettem valakinek. Ne...